Sziasztok! Az előző videóm leírásában elrejtettem egy kis üzenetet, ami a mai videó tartalmára utalt. Ezért is érdemes mindig elolvasni a leírást. Szóval akkor ígéretemet betartva kezdődjön is a videó a dementorokról. A dementorok lebegő sötét teremtmények, amelyeket széles körben a világ legfélelmetesebb lényének tartanak. Ez természetes érzés, hiszen a dementorok kiszívják az emberből a boldogságot, aminek következtében az őt körülvevőkön eluralkodik a depresszió és a félelem. A dementorok ezen kívül még ki tudják szívni az ember lelkét is, de erről majd később beszélek. 1996 közepéig ezek a csukjás, fekete köpenyes szörnyek a brit mágiaügyi minisztérium szolgálatában álltak, mint az Azkaban börtön őrei, majd később csatlakoztak Voldemort seregéhez. De akkor kezdjük is a történetükkel. A dementorok nevei mindig is az Azkaban börtönhöz fűződtek. Az Azkaban a varázslók és a muglik szem elől eldugott szigeten fekszik az északi tengeren. Egy Ekrisdis nevű mágus gyakorolta ott a legsötétebb varázslatokat, valamint egy erődöt építtetett, ahol mugli tengerészeket kínzott és gyilkolt. Miután meghalt, a szigeten rajta maradtak a különféle álcázó bűbályok, és a minisztérium tudomást szerzett a helyről. Azok, akik beléptek az elhagyatott erődbe, felfedezték az ott rejlő dementorokat is. Mivel nagyon félelmetesek voltak, a minisztérium úgy döntött, hogy otthagyja őket ellenőrizetlenül. 1718-ban egy Damocles Raoul nevű varázslót választottak mágiaügyi miniszternek. Raoul ragaszkodott ahhoz, hogy felhasználja az Azkaban elrejtettségét, ezért börtönt csinált belőle. A dementorokban meglátta a lehetőséget, miszerint időt, életet és költségeket megspórolva a kámzsás alakok lehetnének a börtön őrei. A tervet megvalósították, viszont a varázsló társadalom hevesen tiltakozott ellene. Azonban a sötét erődítmény egészen a második varázslóháborúig otthont adott a dementoroknak. Így hát 1718-ban szolgálatba álltak a minisztérium keze alatt. Valamikor 1733 és 1747 között az akkori mágiaügyi miniszter Eldridge Diggory a kétségbeeséstől és az őrültségtől való rettegésének köszönhetően alternatívát keresett a dementorokra. Sajnos Diggory sárkányhimlőben elhunyt, így a dementorokat leváltó kampány megtorpant. 1993-ban először a történelemben megszökött egy ember az Azkabanból. Ez az ember, nevezzük csak Sirius Blacknek, a Roxfordba indult. Ennek hatására az iskolába dementorokat küldtek, hogy mikor Black odaér, elfogják és visszavigyék az Azkabanba. Harry Potter különösen érzékeny volt a dementorokra, és meg akarta védeni magát tőlük. Így hát a Harry Potter történetszáltól megtudtuk, hogy a dementorok ellen a Patronus bűbály használ, csak úgy, mint a Letifoldok ellen. 1994-ben Harry több alkalommal találkozhatott dementorral. A Trimágus tusa harmadik próbáján a labirintusba számos varázslény mellett mumusokat is elhelyeztek, amik Harrynek dementor alakban jelentek meg. A negyedik rész végén, mikor ifjabb Barty Coopert vissza akarták szállítani az Azkabanba, az őrzésére küldött dementorok nem bírtak magukkal, így Cooper megkapta a dementor csókot. Ez egy olyan folyamat, mikor a dementor kiszívja az ember lelkét, ezáltal élő halott lesz. Leginkább a letartóztatott bűnözők ellen használták, ismert áldozat ifjabb Barty Cooper, és egy alternatív idősíkon Perseus Piton, Hermione Granger és Ron Weasley is. 1995 nyarán Dolores Umbridge minisztériumi alkalmazott illegálisan ráküldött két dementort Harry Potterre, hogy varázslásra kényszerítse és ezáltal kirúgassa a Roxfordból. Ez, mint tudjuk, nem sikerült neki. 1996. júliusában a dementorok otthagyták az Azkabant, hogy csatlakozzanak Voldemort seregéhez, aki több áldozatot ígért nekik. Az 1997-es Roxforti tanévben dementorok őrködtek az iskolában és Roxmorsban, hogy elkapják Harry Pottert. 1998-ban részt vettek a második varázslóháborúban, ahol Voldemort veszített. Ezután Kingsley Shacklebolt lett a mágiaügyi miniszter, aki többé nem alkalmazta a dementorokat az Azkaban őrzésére. A dementoroknak emberi alakhoz hasonló kinézetük van, körülbelül 3 méter magasak és a föld felett lebegnek. Érdekesség, hogy a filmes tévhit ellenére nem tudnak repülni. Hosszú, sötét, csukjás köpenyt viselnek, ami alatt oszló testük van. Hörgő hangot adnak ki, és körülöttük minden jó elszáll, az emberek úgy érzik, hogy már soha többé nem lesznek boldogok. A dementorok vakok, a körülöttük tartózkodó személyek érzései alapján tudnak tájékozódni.
Remus Lupin professzor által azt is megtudtuk, hogy ha valaki kapcsolatba kerül egy dementorral, a csokoládé fogyasztása ajánlott, mivel nagy a hangulatnövelő hatása, ám hosszú távon nem hasznos a nagy mennyiségű csoki evés. Nos, ennyit hoztam nektek a dementorról, remélem érdekesnek találtátok. Ha szeretnéd kifejteni a véleményed a videóról, akkor írj egy kommentet, vagy használd a like-dislike funkciót. Köszönöm a figyelmet, találkozunk a következő videóban.